Most üdvözöljük a bod nézőket, szevasztok, ez itt a Microsoftos Extended Event. A Groundedről de akarok hallani. Behind the scenes is lesz, Pisti. Minden lesz itt. Nagyon izgalmas lesz. Megmutatják, hogy rajzolták az óriás pókot. Igen. Na, lássuk. Nézzük. Developerekkel fognak beszélgetni, srácok, tehát az elvárásokat oda kell igazítani ahhoz, ami lesz. Az Igen. Assassin's Creed-es event is olyan volt, amilyennek mondták. Szerintem az tök jó megalapozta. Abszolút a hangulatot. Na, ők se tudják, mi az. Olyanok, mint Michael Fassbender a filmekben. Igen. Mi a fasz? Igen, és ők nincsenek benne. De faszok. Nincsen hang. Pisti, azt mondták, nincsen hang. És? Hangot kell csinálni. És most kezdődik a szívem. Extended. Ugye, azt írták is, hogy valószínűleg a Microsoft Flight Simulator-rel fognak kezdeni. Nem, az csak így random Ja, az csak írkálták. random írkálták, hogy mi lesz benne. Ugye, ezek voltak a showcase-en. Így van. Nem tudom miért tudom, hogy köcsög dolog, de az Arcane-nek ez a játéka, tudod, ez a Basszus, mi az? vámpírvadászós Igen. kópjáték. Nem? Pedig olyan lesz, mint a Left 4 Dead, nem? Ha lehet azért nem tudom. De várj, az a Red Fall, nem? Nem arra gondolsz? Az. De az nem. Ja nem, az Arcane, tényleg igazad van. Arcane. Valamiért azt tudom, hogy Bethesda, nem tudom miért. Hát az, csak Ja, ugye ja, a azon Bethesda belül. Ja, a igen, kiadó igen. és a fejlesztő az Ja, Arcane. igen. Valahogy nem, de mondom nekem, szerintem a játék stílus miatt. Hát figyelj, egy streamet megér, Pisti, egy streamben megnézzük. Persze, hogy nem azt mondom, csak valahogy most így, ahogy láttam, így eszembe jutott, hogy basszus, annyira nem pörgettem túl magam rajta. Na, ezekről lesz most szó. A Valorantról is. Welcome to Xbox Games Showcase Extended. I'm Aaron. Bazd meg, most majdnem mondtam valamit. We have the honor De szerencsére a of diving rutin, deeper into some of meg az the most évek exciting megmentettek, and Jani. talked about announcements, as well A as kurva gameplay életbe. from the Xbox and Ezt Bethesda a Games dodge-ot. Showcase just 2 days ago. For the first time ever, Működik a the entire presszűröm. showcase Na. was focused on Én azt hiszem, olyan games fairre to play nadrágja over the next a 12 lánynak. months. That's right, Hát Aaron. ez You egy saw stílus, nem? world Persze. premiere gameplay from Red Fall and Starfield. Félrevarták. And today, we've got Bethesda's own Pete Hines right here to tell us more. Az még elég király You'll hear fognak from the beszélni még renowned pluszban a developers Starfieldről, behind hát the ha lesz brand még new plusz Xbox gameplay. franchise, No. Our History Untold. Dive into Naraka Blade Point with our partners at NetEase Games and so much more. But first, we begin with a special look at how our fans got to celebrate the Xbox and Bethesda Games Showcase with a message from our very own Phil Spencer. Na, Ott van Phil. Köszi Phil. Jó, meg nektek angol feliratot? Azt benyomom. Most az jó, volt Fanfest, azt láttam, ott volt egy pár olyan youtuber, akit emberek is néznek, és ezzel most csak viccelődtem, akiket sokan néznek, úgy mondom. Olyan youtubereket, meg írókat meghívtak, és volt ilyen közös Master Chief fotózás, meg minden. Láttam Twitteren. Whether it's saving the world from the aliens or winning a football game, it's so great.
I love hearing from people. What did you like in the show? Those conversations. De ki az, aki elmegy az Xbox Fan Festre, bazd meg, és leül Minecraftozni? Az jó kérdés. Ez egy nagyon jó kérdés. Jöjtszi! Tudom amúgy. Bocsánat, tudom, hogy köcsög I vagyok. think this is our biggest lineup ever in terms of just diversity of different kinds of games from different kinds of Erről a teams, játékról többet akarok different megtudni. genres. Arról a Team Ninja game-ről, a Koei Tecmo-tól. Igazából azt szeretném megtudni, hogy milyen stílusú játék. Tehát, hogy Souls-like, mint a Nioh, vagy hogy tényleg olyan, mint a Destiny Warriors, vagy Dynasty Warriors, bocsánat, vagy egy sima hack and slash. Independent game developers that we worked with around the world. So could not be more excited for what we're doing with Kojima. Wulong, azaz, vagy Wulong. Really great idea for a game. And I want to be clear. Wulong Johnson. 'Cause I know we say like experience, so he's building a video game, but he has this real unique things that he wants to do in the game. Itt a and we design said, lab. Okay, let's go do something together. Ott és And I'm ott van just really kontroller. proud to be in Passzom, an industry mindegy. that can be part of so many people Van. coming together. Azt sajnáljuk Pisti, hogy az Elite kontrollert nem lehet dizájnolni, mert az kurva menő lenne, de... Ez van. De ez nem a Valheim amúgy? De. De az, Vagy nem? Nekem annak tűnik. nekem is annak tűnik. Klip! Nézd meg, hogy vágja a fába, azon beszarok, geci. De ez a következő része? Lesz Valheim 2? Azt írta, hogy console launch exclusive. Eddig nem csak PC-n volt? Valheim. Az lehet. PC Ja, Game Pass. nem, a PC Game Pass-be jön. Ja, hogy a Game Pass-be benne lesz. A Igen, Valheim. és 2023 tavaszán pedig az Xbox-osba is. Aha. Világos. Ez tök menő amúgy. Bethesda opened the showcase with a dramatic gameplay demo for Red Fall and closed it with Todd Howard showing us how deep the rabbit hole goes on Starfield. And we also got a sneak peek at upcoming expansions for Elder Scrolls Online. Ja, akkor a Pete Hines-os beszélgetés most erről fog szólni. Erről a 3 game-ről. Hello, Pete Hines. Itt is van. Great, good to see you. Good to see you as well. So about a month ago, you all announced some delays for both Red Fall and Starfield. So I wanted to give you a chance to tell us a little bit about the decision-making process for that. Absolutely. Szóval arról fognak beszélni, miért csúszott a Red Fall és a Starfield. To rush it out the door before it's ready. I think we have continued to sort of examine how we think about games and making sure that they are going to meet our players' expectations. Obviously, the last 2 years have really challenged us from a development standpoint. How we work now largely remotely. Igen, még ők is, tehát a fejlesztői oldalon is ugye legtöbben a remote-ból dolgoznak, tehát otthonra dolgoznak, és hogy emiatt nagyon akadozik a fejlesztés. Egyébként ezt kurva sok helyen mondják a világban, hogy nyilvánvalóan a munkavállalók egy nagy része örül a remote worknek, de a legtöbb helyen Nagyon katasztrófa. nagy szívás, főleg ilyen nagy projekteknél. Igen, ahol nagyon sok ember kell együtt dolgozzon. And we want to do everything we can to give our teams the time to fully realize the games they're making. Yeah, and I think that's what it's all about, right? Like delivering an amazing experience for the players out there. And so, speaking of games, we're just going to jump into it. We're going to start with how the showcase started with Red Fall. Now, before we even get into the game, Arcane's making the game, and I want you to talk a little bit about the pedigree of Arcane, just in case people don't know. Sure. These folks over there, they're doing their thing. Arcane Studios is known for really amazing, ugye arra beszélek, hogy, ugye, hogy az Arcane, aki a Red Fall-t fejleszt, hogy milyen játékokon dolgozott, mint egy ilyen referencia, stb. De nyilván a Dishonored és nyilván a Prey, ez a 2 game, amiről a legtöbben ismerik őket, és amiből a legtöbb quality-t tették le. És hát azért, hogy szokták ezt szépen mondani, mind a Prey-en, mind a Dishonored-en érződik az Arcane szag. Essziről, bűzlik tőle, egyébként a Red Fall-on is. Úgyhogy erről beszélnek, hogy mi az alapja ennek az egész dolognak.
you figure out how És you miért wanna kell izgatottnak complete lenni, this mission attól or get függetlenül, through hogy this milyen area. We're not játékstílusról gonna van tell you szó, how, we're just gonna give you tools hogy, and then give you elég the freedom quality to go. lesz. igen, olyan But, embereknél van, you know, there's akik jó great minőségű dolgokat characters and adtak ki. interesting story. They bring a Eddig. lot of different elements and then really let the player create the experience they want. And that's what it's all about. Gamers have taken many games and made it their own, and I think the fact that Arcane Én amúgy nagyon is remélem, hogy az that Redfall in jó mind lesz. is Csak super tudod, így nem tudom, important now. az, hogy mennyire vagy izgatott, vagy mennyire vársz valamit. Attól függetlenül lehet, hogy I mean, meglepetés. look, on the surface, it's a first-person shooter that you can play solo or with, up to 4 players, and so Ez tök fura, hogy immediately you egyedül might is say, lehet well, it's not játszani. a single-player game, so it must be wildly Micsoda? different. Egy szólóba is don't lehet get me wrong, játszani, there's tök durva. absolutely ways in which it is Szerintem menő. different, but I think when folks play the game, and even when they see more of the game, I think they'll start to see all És of those ráadásul things about az an volt, Arcane hogy game azt that hiszem they Fight love Alone, and azt hiszem ez volt a appreciate, megnevezés, why it's tehát won akkor multiple, AI-t se kapsz magad Action Game mellé. of the Igen. Year awards for Dishonored, for Régen. Dishonored 2, is their ability to bring all of those things together, really high level of polish, and let folks experience it. And so I think all of those things Ugye ezzel we talked indokolták about. meg, hogy If you wanna valószínűleg play ez, a game tehát by egy quality yourself game-et and get a várhatunk, great hogy az Arcane Arcane story, you can absolutely do that in Red A jó Fall. But you can dolgokra also hír- do jó- things jó that you dolgokra haven't been híres. able to do in an Arcane game, like experience it with friends and find out sort of how the whole can become greater than the sum of the parts, like playing it off of each character's abilities. You saw some of that in the demo that we showed. I think the more that people appreciate that, you almost are going to want to try and play Redfall a couple of different ways. You might want to play it by yourself a little bit, play it with others, and it's a game that allows you to do either or both of those things, however you see fit. I'm glad you talked about playing with friends because I'm taking applications for friends to help me get through Redfall. Can I put my name on that list? I'm down to a little. It'd be an honor. Srácok, Keep me on that list. All right, Deathloopról itt nem lesz szó. Redfall together. I'm excited. I Nem can't véletlenül nem wait for említik that. meg a Let's talk a little bit Deathloopot more about ezen the az game. eventen. Now, Ja, biztos nem. between Ugye the az trailer egy- that we saw last year at the reveal, Az as egy well as this one that we akvizíció just saw, előtti I szerződésből feel like származó Redfall játék reminded volt, players of other co-op ami nem jött shooters like, Xbox-ra. Left 4 Dead, for example. What Úgyhogy makes Redfall unique? Az Xbox eventen nem Again, lesz it's szó a one of those things, Deathloopról. like if you biztos nem. watch just like Meg ráadásul combat az- footage, you might az egy look másik at Left Arcane 4 team. Dead or Back Nem 4 teljesen, Blood de az or any of Arcane these things and go, oh, I see multiple Leon? characters facing a bunch of enemies, Lehet. and like so it's Azt hiszem. the same game. But I think that Még would be igen, doing igazad a van a disservice Kumrin, that it's jogos, all of jogos. the things that take Még place nem jött ki. in between the Még combat nem jött as ki. well as the combat itself, sort of Ki fog combining majd. different Elméletileg skills and nem abilities marad in the way exkluzív that you örökre, do, Layla dropping vagy de, down nem tudom, an elevator using de her ez az oka, powers miért nem that említik. Jacob can use to get up Aha, top ott írja on a nekünk a roof pillanatnyiga, hogy and még nem telt le az provide egy év. different characters who play Mert ugye egy roles évig really volt, well, egy évig how you PS choose to exkluzív. use PC-re jött, ugye nyilván, the robot, meg all of those PlayStation-re, things come into, again, allowing the de players de not azért to nem say, beszélt róla, "Here's azért a set of mondták rules and you can only use-" Like, no, here's just a sima showcase-ben, meg some most is, stuff, hogy and you a go off Prey into this és a amazing Dishonored sort of megalkotói, mert a ever-changing Deathlopot world and sort of nem tudják ide experience and sorolni. explore for yourself, and you Igen, come a back the Ghostwire next is day, pontosan ilyen. and it'll look and Egyébként feel like a a different Ghostwire tök jó, experience, even though az you're az in the utolsó. exact same part of the game. I mean, I think those are the kinds Olyan. of things that Arcane does that really bring that sort of extra special element that makes their games so compelling. Yeah, compelling and fresh. So I'm excited Új for dolgokat nem Redfall hiszem, hogy be and fognak itt excited jelenteni, to srácok. hear, Itt Hát arról ennek lesz új szó. gameplayek lesznek. So valószínűleg. we'll get igen. that. Absolutely. We got the proof. All right. Mondjuk ez a Valheim Awesome. is egy So új let's info talk about volt. Elder Scrolls Most. Online. Now, I wanted to talk about the team philosophy because I hear that Elder the Scrolls team is Online. actually banned from saying things like now is the perfect time to Ez play. utolsó, amiről tudunk? saying is there's Igen, never been a better time elvileg to az play utolsó, a game. Ghostwire Toki az utolsó, még akvizíció előtti szerződés. The thing that we love about where Elder Lehet, hogy Scrolls cancelled Online game van is köztük. going Biztos, Amiről hogy hogy kihúzták a szőnyeget, jó, akkor nem. refresh the experience for players, provide new experiences like going to High Isle, a place they've never been in. Ho, an Elder ho, Scrolls várj egy game. kicsit. It does a lot of Hunter things F. like azt mondja, hogy a story and Knights of the intrigue. There's a Old lot of Republic politics in remake is High ilyen Isle, lesz. different factions and the conflict that's going on there. And again, a way that you can jump in and play by yourself and experience it by yourself, even though it's an MMO. But the real special De az sauce nem of Elder Bethesda. Scrolls Online is our amazing community. Nem. They're so Most welcoming, ez zavart they're so össze. helpful. You know, Az if you need nem a little bit of Bethesda, help, if nem, you need nem, a lot nem. of help, they're there for you to Igen, help ez zavart össze, hogy jogos, jogos, hogy olyan lesz. Hú, bazd meg, na, ez jó beforgattad. Igen, az is egy ilyen game lesz, hogy az is egy ilyen időzáras szerződésen belül, de az nem Bethesda. Most a Bethesda dolgokról beszélünk. És ugye azért hoztam fel a Ghostwire-t. Such a huge part of any online game, and so for players who may not have played Elder Scrolls, who are, like you said, looking to jump in, to know that they have that community backing them, that's going to help them guide them in their journey, is super exciting. So, but I want to talk about Fallout a little bit. Okay. Huge milestone recently. Most a két live service game-ről beszélnek, ugye az Elder Scrolls Online-ról és a Fallout 76-ről, amikben annyira nem vagyunk benne. Super special to the team. Absolutely, and look, we are
as aware of anybody. Like this franchise did not start with Bethesda. It's one that we took on along the way, and our intent is not just to pay homage to like Bethesda. Ja, aki zavarja az, hogy később jelenik meg a felirat, az azért van, mert gépelik. Ezt live gépeli valaki. Closed caption. Igen. A real closed caption cucc. Ja. De teljesen mindegy, hogy késik, annak segítség, aki... Persze, ott van a szöveg. Aki mondjuk, mikor visszanézi kíváncsira, hogy mit mondanak, mert ugye nem hagyom Pete Hines-nak, hogy a Fallout 76-ről beszéljen, elolvasni el tudja, meg aki mondjuk fülről annyira nem veszi a dolgokat, annak sok segítség. Nem szivatok, tényleg gépelik. Azért van benne néhány elgépelés sokszor. Igen, sokszor javítanak benne. Így van, hogy közben tudjuk beszélni, nem rossz az, hogy van. From its launch, like we're keenly aware of how that launch went, but we are also keenly aware of the incredible amount of effort and dedication from all of our teams across Bethesda to say, like, we believe in this thing and we want to give the fans more of what they want and the kind of experiences that they want, and where Fallout 76 is now is truly remarkable when you go back and look at sort of where we were and how far we've come. Ez biztos, bazd meg, és ha lenne 2 szabad percem, vagy 3, visszaugranál a 76-ban. Nem streamben, csak megnézném, hogy mert én ugye csak a startnál láttam, és a rohadjon meg ott, ahol van, és elvileg most már fasz. De miért nézed meg streambe? Ezt nem értem. Miért nézném meg streambe? Van egy csomó más dolgom, amit meg kell csinálni. De ez is egy izgalmas dolog lenne. Back to the Fallout 76. Én a nézőkkel együtt, akik még nem mondtak semmit, nem értek egyet ebbe, hogy annyira sok embert izgatna. Tehát érdekel, mert kíváncsi vagyok rá, de mondjuk egy Mad Max-nél nem érdekel jobban. De kíváncsi vagyok én is, hogy mennyit változott. De mint csak információ, érted? Persze. Most egy kicsit a Starfieldről beszélnek. Igen, ez erre emlékszem, hogy meglepődtünk, hogy van vele dogfighting. Igen, mert én azt hittem, hogy valamennyi minimál repkedés van bele. For every single one, you cannot pin people down to, oh, it's about this, because it's not. Like, ultimately what those games are massive sandboxes where they give players just ridiculous amounts of freedom to say, you go a Bethesda Softworks játékoknál nem nagyon lehet tényleg összefoglalni, hogy mondjuk a Elder Scrolls vagy a Fallout gémek pontosan micsodák. Mert annyi mindent csinált velük a community, meg annyi millió órát beleöltek úgy, hogy single playerök voltak. Vagy tényleg olyanok kicsit, mint a sandbox gémek, és ettől annyira izgalmas a Starfield is. Ebben multiplayer nem lesz amúgy, ugye? Sose volt róla szó. Hát a Starfieldben. Egyikben sem volt. Mármint egy Falloutra gondolsz? Egyik Bethesda Softworks gémben sem. Ja, hogy úgy nem. Vagy hülye vagyok? Hát a Morrowindben nem volt, az Oblivionban volt. Ő nyilván most az Elder Scrolls Online-ban volt, de... What does Bethesda define an epic RPG as? I think again it's sort of leaning into look, there's a Szerintem azokban nem volt multi, ugye srácok? Different approaches on what does an open world mean, and Bethesda Game Studios a Fallout 76 az egy eleve multi game. Az más. Srácok, a Fallout 76 az nem egy main Fallout game. A nagy címeiben nem volt, igen. Hát valószínűleg nem is tudnám megcsinálni, hogy élvezhető legyen. Meg nem is az volt a cél. Nem. Ők ők ilyen Dark Souls-osan el tudom képzelni, Ilyen Invéd. hogy tudod, hogy ilyen nagy városokban, és akkor ott van a többi player, csak ilyen szellemüket, hogy valahogy látod őket. That's, I think, the beauty of Bethesda Game Studios and the number of ways that they push for you to explore. Én tisztelem ezt, hogy azok single player gémek is kész. És ott van nekik az Elder Scrolls Online, ott van a Fallout 76-ről ki lehet élni ezt a sok izét. Vagy csinálnak egy Star Citizen 86-et. And that's okay. Or you could just play the main story and be like, I want a kind of experience Starfield 99 lesz a neve. see stuff, and I might stop here and there. Oh, there's a cool side quest that I got, but
I want something that sort of leads me through because I'm a little, it can be a little daunting to say you can go do whatever I want. Like, ooh, I don't know what I should do. So some folks want a little bit of a guided path or to understand where the fun is. And ezt mondtam nektek egyébként that's epic because it says we aren't putting any limits hogy a Starfieldben ez lesz jó, hogy ez nem egy ilyen, ez a játék nem egy ígéret ez a játék, abból a szempontból, hogy most úristen, mint ahogy nagyon sokan hasonlítgatják, mint például egy No Man's Sky esetében, hogy nesze bazd meg, kezdje valamit ezzel, aztán majd lesz amilyen, hanem van egy main story, ami végighúz. Érted? Ugyanúgy, mint egy Assassin's Creed-nél is, és hogyha meg arra vagy kíváncsi, hogy amúgy hol járkálnak az zebrán az elefántok, akkor meg azt nézed. És ez a jó ezekben a játékokban. Wait, I did that quest, but I did this completely different thing, and you sort of start to appreciate all of the choices that you could have. Igen, ez pedig a másik, ami a Bethesda gémekben mindig nagyon klassz volt, és ez emiatt én is reszketve várom a Starfieldet, és ezért imádtam annyira az eddigieket, hogy emlékszem, amikor kijött a Fallout 4, amit annyira nem is szerettek, mint a 3-at, meg mint a New Vegas-t. Jó, kijött a Fallout 4, emlékszem, én is kollégáimmal beszélgetünk, na hol jársz, itt járok, hú, bazd meg, de durva, és tudod, így képzeld, ez történt, és így ne baszd, hogy? Én voltam ott, nem volt senki. Miért nem? Nem tudom, nem akkor mentél oda. Valaki mással arról beszélt. Tehát az a sokféle dolog, ami tud történni benne, vagy amit tudod, mit tudom én például, amiatt, hogy a karakterednek egy karizma guy, és ilyen lehetetlen dolgokat tudsz csinálni, hogy elképesztő. És így mindenkinek megvan a saját Fallout sztoria. Melyik factionhöz csatlakozott, hogy csinálta meg, ugyanúgy mindenkinek megvan a Skyrim sztoria, melyik factionbe csinálta, milyen döntésekkel, stb. És így a Starfield is ilyen nagyon sokféle lesz. Meg mondjuk az igaz, hogy nekem még, és talán a világnak sem, bár akkor is voltak már, de nem ennyire, azok a gémek még, a Fallout 4, a Skyrim hasonlók, talán nem volt ennyire olyan, hogy jó, new game, start, és akkor így megnyitom a YouTube-ot, best weapon guide, best armor, location, best build, és akkor így beírod, és így úgy játszol a játékot. Azok még nem ilyenek voltak. Nem azt mondom, hogy nem voltak végigjátszások YouTube-on, voltak. Meg voltak ott is ilyen dolgok, de talán nem volt ennyire olyan élmény, és én a Starfield-tel is ezt várom, érted? Hogy ne nézzék már meg az 5. percben az emberek, hogy hol van a legnagyobb puska a játékban, és repüljék át az univerzumot, érted? Tudom. Valahogy én ezt próbálnám kizárni belőle. But it goes much deeper than that in terms of like what kind of shields you have, what kind of weapons you have, like what kind of ship are you building, what do you want it to be good at, what trade-offs are you willing to make or not. And then the other part of it is ezért nem szeretem, és ezért nem játszottam egyiket se streamben. So you have to figure out like how am I going to do this? Where do I get the resources? Ahhoz, hogy a stream élvezhető, meg érdekes, meg izgalmas legyen az embereknek, ott ugye meg kell tervezni a ránt, ahogy nagyon sok ilyen játékot csináljuk, és pont az első experience-ben ellőni ezt nekem. Kíváncsi ezek most milyen lesz ez a Starfield-nél. Put into that or not? Do you just want to give somebody money for the parts that you want? Do you want to build it? All of those things are sort of part of the fun. Reménykedsz, hogy nem lesz belőle Cyberpunk? Nem lesz. Hogy bugos, nem a bugos. Meg hogy az ígéretek visszábletve, nem lesz belőle az így. Azért két teljesen más dologról beszélünk. Még a Fallout 76-szel együtt is. Tényleg az, hogy elkezdték fejleszteni az újat. Hallottad? Az új Cyberpunkot. A folytatást. Elméletileg van valami pletyka most. De az nem Cyberpunk, hanem azt a másik, azt a 60-valahanyas combokot kezdték el csinálni, nem? De nem a Cyberpunkot én úgy tudom, hogy folytatni fogják. Most viccen kívül. De lehet, hogy rosszul gondol, vagy valami rosszul. Én azt tudom, hogy bejelentették, hogy az író másik. Az író másik. Tudsz, na erre vagyok kíváncsi. Ja nem a Narakára, bocsánat, nem a Narakára voltunk kíváncsi. Nem a DLC, hanem azt tudom, hogy a multit csinálják, meg a DLC-t hozzá, meg ilyenek a Cyberpunkhoz, azt tudom. De. Valamin dolgoznak most a CD Projekt Redék, azon a... Mindegy. Ez a játék, erről volt szó ugye a showcase-en, ugye ez egy Melee Battle Royale játék, ami most jön Xbox-ra.
As a competitive survival game incorporating a lot of És ezt te nyomtad. Nem játszottam? A PlayStation-ösre játszottam. A PlayStation-ösre játszottam. Each hero draws from different civilizations and cultures. De ez igazából egy BR, nem? Ez egy mini BR. Full a BR. You've got a wealth of melee and ranged weapons to choose from, and a vast map filled with interactive elements to explore. Perhaps you'll engage your foes in samurai combat. Cyberpunkot csak javítják, lehet? Nem tudom, hogy... assassin techniques and strike from afar. With your grappling hook, you can fly between temple walls. De amúgy nagyon hasonló a másik játék is. Segítsetek a chatben, mi volt annak a címe? Solo endeavors, you can also party up with friends and use group tactics to flatten your foes. That's Naraka's underlying design philosophy, that you're unchained and have the freedom to choose how you play. Collect soul jades to change how you play. Transform your katana strikes and make your cannon a weapon of mass destruction. Each hero can be customized too. Whether you want to rush into battle as a berserker warrior, srácok, olyan játékokkal nem játszhattam, ami még nem jelent meg. Hunter Arena, köszönöm szépen, Zolcsi. Hunters Arena. Ja, azt várom. Ne, azzal játszottam, nem a Narakával, hanem azzal játszottam. Azért, mert az benne volt a PlayStation Plus-ba. Igen. Úristen, itt van Phil. Phil Spencer. Megcsináltak Phil Spencer-t! Köszi szépen az infót, srácok. Köszi. Releasing together with the Xbox and Game Pass editions. Twin Blades strike with the speed of a raging tempest. Olyan durván vág a Twin Blade-be, az még ketté vág a bitrate-et. But here in Naraka, it comes with a style all its own. Charging up strikes is usually a high risk, high reward. Köszi, Raxon, most nem fogom megtalálni. You can charge up while moving. Engem is érdekel, Vilon bassza meg a kurva élet, csak nem emlékszem. Since its release, Naraka Blade Point has launched its own faction clash game mode with Omni's Nightmare and the thrilling limited time mode Shadow Surge. There have been many casual modes to play as well, but our community has eagerly asked for a campaign mode. We're always listening to our player base, and we're happy to announce that the wait is over. Amúgy az Hunters Arena mód, látod? Van kampány. Igen, a showcase-en is mondták, hogy lesz benne kampány. Disarming a boss won't be as easy as disarming another player though. PvP and campaign mode are two entirely different games. Further campaign chapters are also in the Tök más a két játék. És bővítik a kampánymódot is. We are also working on an Xbox One version and hope to see more. Na, akkor a régebbi konzolokra is dolgoznak. Tök jó. Naraka is launching on Xbox Series X and S Június 23, and Pisti. Windows Store on June 23rd, and it's included. Ez BR-re nézd, te azt talad. Milyen BR? A kampány, mondom, ez tök menő, nem? Megnézhetjük amúgy. Június 23. Game Pass-es. Ennyi. Ez meg leszarom, hogy... Na mindig, bocsánat. Oxide Games Production. History is filled with moments of great. Ez az a... olyan, mint a Civilization, meg a Humankind, ez az Ara. Ara Project, vagy mi a tök, passzulj. Igen. Az Ara. How would you reshape the world? What new stories would you tell? And when your people speak, would you listen? How would you lead them in this new world? Hát ha látunk ebből így valami gameplay, valamennyit láttunk amúgy, de ezek a Grand Management gémek amúgy baromi jók egyébként, csak... is filled with moments of greatness, but these will be yours. A vesztés keresem azt, amire gondoltam, meg fognak ölni. Na, erről valamit tudunk? Szerintem itt lesz valami plusz info erről.
De nem tudom, mert ugyanezt mutatták a showcase-en, tehát kétlem, hogy még egyszer megmutatják. To welcome our friends from Oxide Games for a closer look at their historical grand strategy game for PC called Ara History Untold. Tehát történelmi Grand Management játék. And on behalf of the entire studio, we are really excited to be here and finally be able to talk about Ara. I mean, we all are excited too. You just had the world premiere 2 days ago for Ara, and I have to say, I'm a really, really big history fan. I love me some history, so I've been looking forward to talking to you two about this. Now, we all know this is not your first strategy game, but the vision behind Ara is so Van, aki szereti a történelmet, Jani. A game oldalak miért arról írnak, hogy kivel baszik Johnny Depp? A rohadt kurva élet bassza már meg. Elnézést. So Oxide Games was founded 9.5 years ago in my basement, actually, from the development leads of Civilization 5. And our goal is to push strategy games to the next level. And what's really great about kezdtek el dolgozni ezen az Arán. Mondjuk az nem rossz, mert a Civ 5 az elég erős volt. And so the sky really was the limit, and we got to really take the genre to a new space, and we really hope that fans of strategy games like this, but people who've never played a strategy game before will find something they love as well. Nem. Pre-alpha, de basz meg a picsában 9,5 éve alakult meg a stúdió, igen. It's very, very fascinating, and I think that like if you're someone who really enjoys history, it's bringing like all the worlds together, all the periods of time together, and that's a grand vision in itself. So how does the vision of Ara impact the player experience within the game? So one of the kind of big things we wanted to do with Ara was really explore how to make the game less about finding that optimal strategy, that optimal path, and really bring in ways to make it more meaningful to the player, make it unique to themselves. So what are different kinds of choices we can bring to the player so that when you play it's different than when I play, and yet we can both be competitive together? How can we do things to really impact agency and expression and really let you express your values and your play styles? Kíváncsi, hogy melyik Grand Managementhez fog közelebb állni. And Dan, what about you? How does the vision impact the overall experience? So one of the big things that we've been working on is Nem fog rájönni, mit kerestem, leszarom. The expression of the game to manifest itself in a way that felt authentic and cool. So we've spent a lot of effort on making sure that the choices that you make are expressed in a visual way, and so you're going to see your citizens doing things that reflect the choices that you've made. And this is actually really challenging. So one of the goals when we founded Oxide was to not have to tell the designers, no, you can't do that thing. And so the game is obviously huge. It's just massive, and so it's a very large technological constraint from doing something like that. Amikor azt mondja, hogy a polgárokon látszani fognak a döntések. Elégedetlenek, vagy forradalom lesz, meg ilyesmi. Ezt csinálták másikba is már. Mire gondol? A viselkedés? Is that you learn about culture, you learn about stories, you learn about things that are probably brand new to your eyes, but the way that Ara helps you remix, reimagine, and rewrite history is a beautiful sight to see. And I'm excited to get my hands on it, and I'm sure everyone else is. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokat fogsz arázni. Where can we learn more about it, and when can we get our hands on it? Because I need it today. So if you head over to the website, you can sign up for the Insider program, which will give you a chance to join the technical alpha and play the game later this summer, which is super exciting. Akkor elvileg nyár végén lehet... And so now you have a chance to play. Lehet vele játszani. Pre-alfával lehet játszani. Majd a event végén keresetek rá, ki ez a csaj a Twitterére, és ne felejtsétek el megkérdezni, amikor ki a Technical Alpha, hogy csatlakozott-e. Jó. Here's Adam Brennicki and Eric Dorabella. Amúgy érdekesnek hangzik az a játék, aki szereti ezeket a Grand Management gémeket. Szerintem biztos király lesz. Behind the scenes grounded. Igen, meg egyébként ezek a management gémek azok egyébként, azt mindig mondom, hogy gyakorlatilag így az aranybánya. Mármint úgy értem, hogy a playernek. Megveszed a játékot egyszer, és így majd 50 éves korodban így visszaemlékszel, hogy mennyi jó és ennyi, és mire azt mondod, hogy na jó, nem játszok többet vele, addigra a vétel árából nem tudsz venni rágót se. Originally, we really just wanted to make a survival game, and one of the jokes was, hey, what if we did backyard survival? Everyone was like, yeah, that's a very unusual idea, but I think there's something there. One of the things that we did early on was establish the art style of Grounded. Things started like coming to life as we did the initial prototypes and like seeing some of the cool things, like the first time we added like the spider into the yard, seeing the reactions of people in the office. Az a baj, mindig akárhányszor van szó a Groundedről, és ez azért van, mert egy balfasz vagyok, aki nagyon keveset játszott a gémmel, és az alapján próbál véleményt mondani, mert egy hülyeség.
Mindig a pókok. Nem tudom, úgy érzem, hogy folyton csak a pókokról beszélnek. De ez amúgy tök király vége lesz a sztorinak. Az a, jó, persze, igen. Hogy végre teljes verziós a játék, úgy. Nem tudom hány óra gameplay lehet. Hát biztos, hogy van benne, meg eleve több minden van benne, mint mikor mi megnéztük, mert azóta is már kijött hozzá millió dolog. Take all their feedback and suggestions. I think it's super rad. For a game developer too, that is a huge thing, just to get people's feedback constantly of what they're liking, what they're not liking, and all those adjustments just make a much better game at the end of the day. We're at that point now that the yard's getting finished, and now we can play through the story. There's a lot of surprises. There's a lot of things that I think players aren't going to expect. And I think I know what you're talking about. I cannot wait to see players' reactions. Lesz ilyen twistek a sztoriban? For the story to be finished, to finally jump into the game. People who play the game previously are also like holding out for more content. I think it's just going to pull a lot of people back in and gain a lot of new players. Biztos is, hogy sokan visszamennek így játszani vele, hogy vége a sztorinak. So Adam, we have the Broodmother from last year. It was like our first big boss. Nem, az megint pók. And then we came out with a bunch of mini bosses like Termite King and the Assistant Manager. Na, de az már nem pók volt, hanem az egy hangya. Ez a sáska? So we're super excited to finally show off the Mantis. I know that's been a big ask from players that they want to see a praying mantis in the game. They've been asking for this for a long time. Do we have anything else that the players can get excited about? You know, the mantis is just a little tease of one of the new boss fights. Ne következtess abból a Dédante, a Stalker 2-re reagált a GCD, és tudom, bazd meg ezt a 3 kurva betűt, a fejlesztő csapat, és azt mondták, hogy ki fog jönni 2023-ba. When we reached 5 million players, az durva. That was already. Tehát azt mondták, hogy jövőre kiadják. And then we hit the next milestone of 10 million players still being Xbox. Doubling it, right? Yeah, in Xbox. Ami jó hír, nagyon. That just goes to show that we have a mert eddig a pontig, mielőtt nyilatkoztak, teljesen képlékeny volt. How much ground it has grown. Azt se lehetett tudni, hogy hány éven belül tudnak visszarázódni bele, vagy nem tudom. The community understand how important they are and impactful on this game with us. Yeah, we're so thankful for everyone's support along the way. It's been an amazing journey, and we're finally. De milyen durva épületeket lehet már itt ebben csinálni, nagyon durva. Hát mindent túlkapnak az emberek egy idő után, tudod, te is főleg ezt az építést, úgyhogy. I agree. Best community ever. Yeah. És akkor szeptemberben jön a teljes verzió. Microsoft. So I got a call from my good friend York Newman, the head of Microsoft Flight Simulator. He told me it was imperative that I meet with him. So I'm in this helicopter. Ugye azt tudjuk a Microsoft Flight Simulatorra, hogy érkeznek bele a új repülők, helikopterek, siklók, ugye az vitorlázógépek, hogy hívják azokat? Glider. És siklónak hívtam volna, de lehet, hogy nem az. Igen, jogos, de na valamelyik a kettő közül. Illetve jön bele a Halo Craft. What am I doing here? Later. Let's get in. We don't have much time. Okay. Milyen zene van? Right across the Potomac. That's where our contact is. Are we headed towards Arlington? It's still secret. I'm sorry. Ajaj. A Halo bent is van, igen. Ezt a Top Gun vibe-ot nagyon élik most. Nagyon. Úgy látom, az Alpha Industries élt a lehetőséggel. Jó, igen, meg lesz benne egy pár ilyen historical repülő, emlékszel? Volt benne az a kis nunifing. Együtt dolgozok ezzel a múzeummal. Igen, és az a kis akrobata gép is benne van, az, nem ez, de az a kicsi sárga. Nick, how's it going? Hello. Paris, I would like to introduce Nick Partridge from the Smithsonian National Air and Space Museum. Thank you for having me. But this makes a lot of sense. I saw during the trailer there's a collaboration between the Smithsonian National Air and Space Museum and Flight Simulator. Here we are at the National Air and Space Museum. So let's talk about that collaboration. Tell me more about that. Well, Jorg and I have been talking for more than a year. He was looking for me, and it turns out I was looking for him to ask the same question, which was, don't you think that our organizations have a lot in common? Dedicated to bringing flight to everyone, and
I was looking for the spirit of St. Louis, which is in the Smithsonian ever since 1928. And the Smithsonian was gracious enough. They gave us a millimeter perfect scan, which is what we'll feature in the 40th anniversary edition. But as Nick and I kept talking, it was very clear. De akkor beszkennelték a gépet. A Microsoft Flight Simulatorban minden ilyen szkennelt lófasz, érted? Azért annyira kibaszott durva. And there's lots of things we can do. Yeah, authenticity, accuracy, access, it's all there. We're hoping that if everyone has as much fun in the community with the content that we initially collaborated on, a couple of our most historic igen, Kitsune, én is úgy tudom, hogy a Transformers Rise of the Fallen-ben, a Smithsonian-ben van az SR-71-es. Igen, lehet. A Blackbird, az öreg csávó, tudod. So keep your eyes peeled, stick together, and Jorg, I've got something special for you right around here. Perfect. Check this out. This is my favorite plane, the Junkers Ju-52. 3 more. Igen, ezek a történelmi gépek lesznek benne. That is an awesome plane, and as I look at all these planes around here, it makes me ask, hogy 3 motoros gépben is volt a durva. Hú, hát a repülés történetet amúgy érdemes nézni, mert elképesztő dolgok születtek. Ezt láttuk a trailerben. Igen, ez nagyon old school. Meg azt a kis sárga lófaszt láttuk még. There's a lot of things we could do. Yeah, we started with the most iconic ones, and who knows? There's no lack of opportunity. Tehát lehet, hogy lesznek még benne. I keep saying amazing because this place is amazing, and just like Flight Sim, it just keeps űrsikló, going. igen, a Discovery van a Smithsonianben, azt még nem láttuk. A Floridában ott voltunk Janival, láttuk az Atlantis-t, és a New Yorkban a Intrepid anyahajón van az Enterprise, azt is láttuk. A Discovery-t nem láttuk még, mert az a Smithsonianben van. Pedig a Smithsonian-t is meg kéne egyszer nézni. Már csak azért is, hogy lássuk ezt az űrsiklót is. It's actually a huge coincidence. Jorg's been working on that Beechcraft since before we met, but it's a great example of how much we already had in common. So Jorg, what can we expect the rest of the year from Flight Sim? We have a ton of great things coming up. So today is World Update 10. We have 2 more World Updates, one in August and one in October. And then in November, we have the big 40th anniversary edition, which will be an absolute delight for anyone who loves aviation. Okay, that 40th anniversary edition, tell me more about that. Yeah, so we're celebrating by bringing back some of the planes from the old Sims, like from Flight Sim 10, 9, 8, even before that, and we're restoring some of the old missions, and we're bringing back Élőben brutálisak egyébként ezek a gépek. Mondom, itt mi nem voltunk, de az Intrepiden ott tök érdekes volt látni például, ugye először az űrsiklónak a mérete is olyan, hogy így nem adja át a videó. Ja, például a Concorde volt nekem ilyen abszolút meglepő például, mint repülő, hogy az például azt hittem, hogy valami geci kurva nagy, pedig rohadtul, nem? Egy kis fing az egész. Erre gondoltam, amikor vitorlázó per siklóra gondoltam. De ez tök durva, hogy visszanyúlnak az előző Flight Simekhez. Azt magyarázza, hogy jön egy ilyen nagy Anniversary Edition. Tök menő. In fact, of the 10 planes we're bringing, most of them are created in collaboration with third parties. So it's a really cool way for us to integrate with the creator community. Now, how do I get this? If you're on Game Pass, if you're already on Flight Sim, the 40th anniversary edition is a free upgrade. This has just been an incredible experience seeing all Én értem Maestro Edmond, én értem. És ezt, amit mondtam, hogy a helikopter meg, bár azt hiszem, hogy volt a Flight Simulator X. Az nem tudom, mikor jelent meg. Szerintem a helikopter abba is volt. De most ez teljesen mindegy, ebben az új Flight Simulatorben nem volt még, úgyhogy ez újdonság. Today was a good day. But now, I have a need for speed. Ajajaj. I'm headed to the danger zone, baby. Istenem. És már nyilván már benne van a gameben a Maverick Expansion. Igen, benne van. Espera, Marire! Tess, no! Nem szabad, most mondja csak. A spanyol volt. Mondja, én is átszerelődtem. I came in Madrid just yesterday to be here in FanFest Xbox, and I'm so excited. Ja, itt is volt FanFest. Madridban. És oda mi a... Az meg, de itt miért nem volt FanFest? Látod, ezt mondtam, látod, hogy ilyen Master Chief, meg nem tudom, milyen fotók voltak, ilyeneket láttam egy csomót a Twitteren. De amúgy tényleg Budapest is csináltak volna egyet.
És nézzek, Phil köszöntött őket. És Kojima is ott volt, láttad? Jó, de az eventből volt benne. Basz. Ahogy mi is láttunk. Itt miért nem volt Penfest? Na, tessék. Az, itt is van Quentro. Kurva életbe. Forza Horizon 4. Családjával jött, érted? Én is elmentem volna a családommal. Hát simán. Gamefestre. Körmömre nyomtam volna. Csalódott vagyok. Én is csalódott vagyok, hogy itthon nem volt. Ez... Hey, we're just a snippet of Squanch Games, and we're here to talk about High on Life, our new action, adventure, comedy, Metroidvania, first-person shooter. Rick and Morty game. Is nothing at all, a little bit like Microsoft Excel. Igen, ez egy kurva jó játék lesz, és már azt is tudjuk, hogy Metroidvania first-person shooter. Ez szerintem rohadt menő lesz, meg kurva vicces. That's our game, High on Life. Pretty insane. There's a lot to talk about. Let's dive in. Ezek a srácok annyira durvák, bazzeg. Igen. Animation. What brings you into the world of games? Why are you in the world of games? Yeah. I'm obsessed with games. Have been my whole life. Always had ideas, always had, you know, things I would love to make, but just never thought I could ever step into that arena because I lack all the skills needed. You don't know how games work. Other than like creative direction, creative ideas, like Igen, de az is elég, hogyha van egy jó ötleted. Igen? But that's why, like, that's part of why you want to start Squanch, right? Is like to be able to have an idea like that and let it grow to something amazing. And to be able to be creatively free. I wanted to make games that I wanted to play, and that was sort of the spark that just lit the fire of Squanch Games. And then we shipped Trover, and we shipped Accounting Plus, and now we're on this absolutely dream game. This is like our real. Elbaszott. Én erre nagyon kíváncsi vagyok, ezt nagyon várom ezt a gémet. You know, like we're indie, but like this is like our AAA, like, or is it triple I for indie? We're triple I. Yeah. This is a triple I game. So the story of our game mostly follows like Earth being invaded by this evil criminal cartel of aliens who come in and kidnap humans and start selling them on the black market like they're drugs. And you're the one human who has to team up with a talking gun and stop them. And when you select a cartel leader that you're going to go after, like, it opens the portal door to that. Most a kategóriában, már régóta beszélek AAA gémekről. Igen. About the worlds of the game, the art style. Csak hogy ez vajon az-e vagy nem? Yeah. So we spent a lot of time kind of constructing and creating these awesome alien worlds. Myself and Mikey Spano, who is our art director, him and I worked like a ton on the sort of art direction of the game. He really kind of landed in this space, which was kind of Blade Runner meets the Muppets. So we're trying to capture that feeling with all of our characters, and especially our aliens. And then each world is its own kind of unique flavor, right? I think some of the ideas came from very kind of core thoughts. Like we want to have an awesome alien, like drug-dense spa on an asteroid. And yet what makes me really excited is the sort of really clear and like it's almost deceivingly simple narrative, right? Save the Earth, humans or drugs, talking guns. Ta-da. So Alec, who are the guns? What's their deal? The guns are these talking alien Gatlians. They're all shaped somewhat like a gun you'd find on Earth, but they've evolved to be just gun-like in their own way. And so this race of Gatlians each has their own unique personality, their unique set of abilities, and you're going to be rescuing them from this evil alien cartel. Ezek különböző fegyverek. Igen, és ezek különböző idegen lények, és mindegyik fegyvernek saját személyisége van. Mert ezek valójában nem fegyverek, csak olyan idegen lények, akiknek fegyver alakjuk van. Depending on what gun they favor. Yeah, you kind of pick your favorite companion to have out a lot and hear their dialogue, be part of different dialogue scenes and stuff. Yeah. Look at us, blasting away! And sometimes you can unlock the guns in a different order than another player has. So when you go back through a level, you'll see things that you would have been able to access if you'd done it in the other order. And you can come back. That's a huge one. All right, so we've talked about this crazy good game that sounds amazing. Why should people be excited to play it? As a studio, we are attempting to bring
A-level adult comedy into video games. Something I love about Squanch is we would put a lot of effort into Én azért mindig szerettem, mármint úgy értem, hogy a videójátékokban látni. Tehát, hogy például ott van az ilyen humoros gameplay. Igen, amikor tudod, de felnőtt humoros játék van, mint mikor mondjuk It's what makes you remember a game. Yeah, like if a player's trying to break the game in a certain way. Melyik az a... Bazd meg. Have an answer for that. Jól elmondtam. Az Immortals gondolsz? Nem. Phoenix Rising? Abban is ott a narrátor volt vicces. De ott például az All Humans Must Die. Igen. Az a ufós játék. Igen. Az az? Nem az a... Nem arra gondolsz. De? All Humans Must... Nem az a címe? Nem Humans? Nem csak simán Humans? De igen, tudom melyikre gondolsz. Igen, aminek most jön a második remake-je. Igen. Destroy All Humans, köszönöm szépen. Destroy All Humans, az. Na, annak van például olyan humor, amilyen nagyon elbaszott, és az egy olyan humoros game, és ettől nagyjából azt várom. Ja. Ez a Texasi láncfűrészes játék? Igen, ez az első rész volt. Ó, aha. Ez ugye konkrétan az első rész, ha emlékszel a filmre. Igen. Ez a Texasi láncfűrészes játék. És ez aszimmetrikus multiplayer lesz? Elvileg igen. És ez, de ez érdekes, hogy nem tudom, hogy lesz az aszimmetrikus multiplayer, hogyha ez konkrétan az első rész. Nem tudom. A multiplayer horror game based on true events. Tehát akkor elméletileg követni fogja a filmet, vagy lehet, hogy a filmeket úgy, mint az Evil Dead, hogy a pályák lesznek úgy megcsinálva, mint a filmek. Lehet. Most jön a Pentiment, ez a... Ja, ez a nagyon durva, ilyen ahogy a magyar közönség Mátyás király szimulátornak hívta. Mátyás király, Én így szavanként kíváncsi lennék, hogy melyik szó honnan jött nekik. Mátyás király szimulátor, melyik része volt ez, de ez az a játék. Nem hasonlít az art style-ja. He gets involved in a series of murders and scandals and tries to unravel them over a period of about 25 years. Fura, hogy ezt a játék stílust választották ehhez, hogy a sztorihoz, nem? There's an older painting underneath the painting that you see on the top. And if you scrape away the top layer, you see what was left behind. This has a bunch of significance. Obviously, you're playing a painter, but also it has a lot of significance to the idea of history kind of being covered and uncovered over time. Huh. When I saw narrative-driven games with really distinctive art styles, I was inspired to make a historical game that focused on the unique art style of the early modern period that was really driven by the relationships between characters and the stories that played out over time. Ez egy story-driven game, ami gondolom feltűnt. És jelvileg egy történelem alapú. Especially blending the late medieval illuminated manuscripts with the early modern woodcuts. Lesz majd ilyen puzzle-ök? Igen. Yeah, so there's a lot of major points to solve and kind of marry between wanting this to be érdekes. Nem lesz ez szerintem rossz amúgy. History, true to the feel of the source material that we were referencing as far as the narrative, but also thinking about the types of games that were like what we imagined we wanted as far as a gameplay experience. From the beginning, I knew that I wanted to portray a community that changed over time, which meant that characters are changing over time. That's really the focus of everything. Hát mondjuk egy story-driven game-ben legyen is az. Change, but really it's the characters where you see all the crazy stuff happen. Kids that I had become attached to because it's a 4-year-old and we designed him to be a 4-year-old and then they're getting married and then I felt a weird like emotional reaction to that because I'm like, oh, baby's all grown up. Jó, egészen ilyen, ha látod, tehát egész időszakokon keresztül kísérnek karaktereket. Aha. I think the 16th century has always been really interesting to me because it was a time of such social upheaval in Europe. Tehát 16. században fog játszódni. I think when we look at social change in the past, it seems like it's a thing that always happens outside of our time. But right now, I think we're maybe more aware of kell ez egyfajta érettség ez a játékhoz? Lehet amúgy. Amúgy kell. Eleve. Mert komolyan vedd eleve. Igen, tehát azt akartam mondani, hogy ezt a stílust, ahogy kinéz a játék, inkább úgy mondom, tehát az art style, ezt lehet, hogy van egy olyan réteg, aki rajtból kiröhögi, hogy mi ez a fos miniklip játék. Pedig egyáltalán nem az.
mert látod rajta, hogy mi lett az egész dolog. Egyáltalán nem. Ebben én is egyetértek veletek, hogy szerintem is. De nem lesz ez rossz. Ez az As Dusk Falls, ez meg az a story Ez game. is nagyon fura, igen, tudom. All right, let's do crime. Hát ettől, ha ezzel fogunk játszani, a nézők agyfasz fognak kapni. Ezt most mondom. Egy nagy része a stílus miatt. Amiatt, hogy néhány dolog rendesen fluid, igen, néhány dolog meg ilyen. Igen. This is my favorite shot of the whole game. This one. With As Dusk Falls, what we're trying to do is to make a brilliant interactive experience. Hogy ez is biztos kurva jó sztoria van. Hát nem hiába van így felkapva. People who enjoy films, people who enjoy TV series. It's also a social experience. And about sharing these Isten igazából ez olyan, majdnem mint egy ilyen, hogy mondjam nekem, mint a Query. Tehát egy olyan stílusú játék lehet, ilyen döntés. Csak ezt hozol, csak nincs leanimálva. Csak remélem, hogy több döntést lehet hozni vele, mint a Query. Azt reméljük, de szerintem amúgy ja. It's such a wonderful setup. You try that again, and every last one of them leaves in a body bag. When you write for interactive stories, it's ez ilyen látod, hogy mit tudom én, a háttérben a vízesés az például ott teljesen fluid, de a karakterek azok ugyanúgy ilyen slideshow szinten működnek. The drama bit, like the relationships. Are you gonna stay married? When you lost your job, this wall went up, and I missed you, okay? De király lenne, ez lenne magyar felirat. Ami még jó is lenne nagyon. It really gives you agency over characters that are relatable, that are familiar to you. It's like an interactive story, but with the power of video game behind it. Hát most is például a gőz, az rendesen meg volt csinálva. Now hold your horses, young man. I think you should at least listen to what I have to say. In the first book, it's olyan, mint egy Max Payne-es képregény néznél. Nem? Az volt igen, meg a mit írták, az Need for Speed Underground-ban voltak ilyen átvezetők. Ja, tényleg. Answer and do exactly what I say. Book 2 takes another approach entirely, and it's a chase across multiple states in the US. Ilyen bukkokból áll. As Dusk Falls is an interactive show, but the important part here is the word interactive. The players are very much needed to help the character on their journey and decide what's going to happen to them, help them grow and change. It's not like there's one golden path. There's so many different ways through. Azt írja a Steam, hogy lesz hozzá magyar felirat. Ha! Na, akkor viszont még érdekesebb. Akkor viszont nem is kellünk bele. Csak benyomjuk. Tényleg. No commentary gameplay. No commentary, végignyomjuk. Hát most nem. Mondunk intrót. Igen. Megcsináljuk no commentary-be úgy, hogy a végén az összefoglalót azt valamelyik mondja. Azt kéne, igen. A következő rész tartalmából. Ennyi. I think for me, one of the really important things was that this art style could tell lots of different types of stories. We want to take really beautiful. Nem tudom, nekem annyira elegem lett a Telltale stílusából, hogy még ez is jobban tetszik. Igen, tudom, de én megértem azt, akinek nem tetszik, de ezt akartam mondani, hogy van ennek egyébként jelentősége. Ugye ez a képregényszerű, megörökített pillanatok, úgyhogy a háttér attól függetlenül animált, lehet, hogy tudod, más érzéseket tudnak kifejezni, meg tudnak tudod, ragadni egy adott érzést tudod, egy arcon, mint ahogy a képregényekben is egyébként a képregény nem gagyibb, mint egy mese, azért, mert nem mozog, hanem máshogy használják az írók, az eszközt. És ez is 8 player co-op, az volt írva. Yeah, I'm gonna miss it when it's done. Nem olyan rossz ez. Solo War multiplayer up to 8 players. 8 players multiplayer van benne. Július 19. Ez elég korán van. Let's check out what mysteries, adventures, and, of course, slimes are waiting for us in the new vibrant world of Slime Rancher 2. De jó, hogy jön. Erről nem volt szó a showcase-en. Na tessék! Befejezni a rinyát! Itt az új cucc! Van új cucc.
Ó, bazd meg, nem. Hát figyelj, Pisti. Mi van? Azt akartam, hogy vannak olyan szerek, amiket ugye fogyasztunk, ez egy nagyon jó játék. Amúgy. De nem fogyasztunk olyan szereket. De nem, ez a baj. Még fel lehet szívni a csirkéket benne. Ripát meg a csirkét, geci. Basz meg, ezzel játszanom kell akkor. Ezt most mondom neked. Mit szólal, nyomnék egy délutánt egy ilyet, na? Tőlem? Felszívom az összes csirkét. Nem vágom az első részt. Nem tudom, mit, én se. De szerintem ez mindegy amúgy. Nem hiszem, hogy itt olyan komoly sztori van. Ki tudja? Na, meg lehet. De mindent fel lehet szívni, de miért? Minden, mert mást kell lőni a dolgokba, és látod ott azon a kis kijelzőn kiválasztod, hogy a sok felszívott dologból mit akarsz kilőni. Valamit hosszabb ideig tart felszívni. Ez nehezebb. Nagy darabosabb. Kikapcsolni jó az ilyen game? Amúgy igen, biztos. Hát, biztos jó. Jól hallottam, hogy befosott és úgy tud repülni? Nem tudom, nem értem mihez én. Ahhoz, hogy ezt a játékot értékelni tudjuk, meg kellene hallgassuk azt a klippet, amit Nessel küldött. Lehet amúgy, de majd meghallgatjuk azt. Hát... Na. Teljesen jó. All right, time to get going. First trip in a while. Put this in here. Australia. Passport. I need a passport. Where's my passport? Passport. Megjelenik az Xbox Game Tag, amiben meg tudod keresni. Mi van, hogy felfoghatos kenguru benne Ausztráliában? Vagy... Nem tudom, mi van. Alright, let's go. Let's go. Ez egy ki a reklám? Nem. Nem? Bár az lenne. Gyorsul a zene. Mindenhol volt FanFest. Mindenhol volt FanFest. Miért nem volt itthon? És ott együtt nézték. Aha. Csak nálam nem volt, bázd meg. Nem tudom mit csinálni. És azon a durutod, hogy lenne egy videó, és lett volna. Csak még nem hívtak meg. Oda nézzem, miket lehet nyerni, bázd meg. Menj már, milyen custom Xbox. Na jó. Na jó. Látod, hogy kifestették a körmenet olyan színűre, mint a kontroller? Menj már a picsába! Egyértelmű lett volna, hogy arra rögtön rámegyek. Hát az jó lett volna. Erről nem értem, hogy miért kell behind the scenes. Azt nem tudom én sem. De amúgy meg kurvára örülök, hogy lesz benne ilyen. Mert ez nagyon menő a Horizonben, ez a Hot Wheels-es DLC. Our fans have been telling us for years about how much they loved Forza Horizon 3's Hot Wheels expansion. Igen, mert a 3-ban volt Hot Wheels. The right time to bring everyone another Hot Wheels adventure. Forza Horizon 5 presented the perfect opportunity to bring Hot Wheels to life. Nem tudom, ez videón is olyan rohadt jól nézett ki. The Xbox Series X and S. It really does sound like the perfect time for Forza Horizon and Hot Wheels. So I'm wondering if you can tell us a little bit more about what to expect being in the clouds of Mexico this time. Yes. Nem, a srác nem, Dani. Above Mexico to visit the Hot Wheels park,
which is comprised of over 200 kilometers of the fastest, most extreme tracks yet. De milyen nagy a scale? Igen, a scale iszonyatosan nagy. Mondja, hogy több mint 200 kilométernyi pálya van. Beszarás. Akkora magasságban, olyan mélységben, akkora terek vannak. Nagyon tetszik. You'll take on new driving experiences across gravity-defying magnet tracks, as well as ice, water flume, and rumble tracks. So we spoke loads about biomes in the build-up to Forza Horizon 5's launch. Are we expecting something similar in Forza Horizon 5 Hot Wheels as well? Yes, so we're truly going to see the power of the Xbox Series X and S when we look at Forza Horizon 5 Hot Wheels' all new biomes. The amount of detail and diversity that we can pack into the 4 new biomes is breathtaking. We have the rugged Giants Canyon, where you'll hear the growl of your engine bouncing back off the intricately detailed rock formations. The ice cauldron, where frozen tundra drips into the glistening molten lava. 4 különböző biome van. You'll see a tree canopy towering over epic waterfalls. Jelvileg megpróbálja majd a rendszereket and exhilarating Horizon Nexus. A változatossága igazából a háttérnek. Még ott meg tudtam volna számolni, az ugrás hány frame volt, de most nem ez a lényeg, szerintem az csak simán a stream. And how are people going to be able to use Event Lab in Forza Horizon 5 Hot Wheels? So in Event Lab, you'll have the freedom to design, build and share using the new Hot Wheels creation kit. That's over 80 new track and stunt pieces that instantly snap together thanks to our new building tools. You can then share your creations with the entire community for players to discover and play. We are anticipating our community building an ever-evolving catalogue of new player-created Hot Wheels events that everyone will enjoy. They all sound absolutely incredible. Azt akarom mondani, hogy már csak egy editor kell. Can you tell me a bit more about the cars? Yes, so we have 10 new amazing cars coming to the pack, including 4 new Hot Wheels cars, which have been scaled up to real-life proportions. We have the Diora 2, the Bad to the Blade, the Baja Bone, ezek amik ekte Hot Wheels autók. Camaro. Forza Horizon 5 Hot Wheels introduces the most extreme tracks we've seen yet in Forza. So we've added some new extreme track toys and hypercars to go with them. I want to call out the Hennessy Venom F5 and the Mosler MT900 GT3. Their speed is unlike anything we've seen before. So we know Forza Horizon 5 Úristen, ez a 2000 lóerős Hennessy. So in the first for Forza, you can join your friends and play from the very start of the experience in co-op. You and your friends will then take on a new campaign, moving your way up through faster and faster car classes until you unlock the extreme speed of X-Class and become a Hot Wheels legend. You can also choose to take on the world in Horizon Open or team up with your friends to take on a team of drivatars in the Horizon Tour. Ooh, I absolutely love that. Final question now though. A Venom, igen. Yes, so Forza Horizon 5 Hot Wheels releases on July 19th on Xbox Series X and S, Xbox One, Windows PC and Steam. Mike, thank you so much for joining me. De akkor ez már lesz a nyáron. Igen, ez DLC az 5-höz, igen. És ingyenes. A Game Pass-be, hát gondolom. A Game Pass-be benne van biztos. Oh, Fall Guys. A Game Pass-ben biztos benne van. Steamen gondolom fizetős lesz. Nem lesz benne? Oh, oké. Tehát akkor a Game Pass-ben csak a Horizon 5 van benne, de meg kell venned külön a DLC-t? Azt gondoltam, hogy a Game Pass-ben benne van a DLC. Ó, na bazd meg. Ezt nem tudtam. Ez milyen fura, nem? Ez nagyon fura. DLC-t veszel egy olyan játékhoz, ami nem a tiéd. Igen. Furcsa. Az a baj, nem csináltam még ilyet. De ez nem fura egy kicsit? Hogy úgymond megveszel egy 14 000 forintos DLC-t egy játékhoz, amit ha nem fizeted tovább a Game Pass, nem férsz hozzá. Ja. Furcsa amúgy nagyon. Fura. De ez tényleg így van? A 4-nél is így volt, de durva. Én sose próbáltam olyan játékhoz DLC-t venni, amit csak bérelek. Game Pass-en van, ha? Hát mindig nem lehetett így, mert olyan régóta azért nincs a Game Pass. Ott a Dungája Fall Guys. Remek. Ez nem Dungáj. Ja, ez a Halo volt? Azt hittem. Sorry. Same. Jó, nem. Ez Master Chief volt.
Now, onto our next block, pun intended of course. Minecraft Legends is the action strategy take on the franchise. Na, itt a Minecraft Legends. I'm here with Dennis. De hogy értitek, hogy a 3-nál is így volt? A Horizon 3-kor még nem volt Game Pass. Nem tudom, mikor jelent meg. A Horizon 3? Régen. A Horizon 3-nál még nem volt Game Pass. That game, I have nothing to back this up, but I feel hogy like lehet valami everyone on ugyanígy? the planet's played Minecraft at this point, but that wasn't enough for you all. You all went and made Minecraft Dungeons, and now we're moving on to the recently revealed Minecraft Legends. So one, tell me a little bit about what it means for the team to actually be able to reveal the game, and then two, just let us know what Minecraft Legends is. Well, we are so excited to finally be able to talk about this game with the world. We've been working on this game for some time now. Minecraft Legends is an action strategy game is set in the Minecraft universe. Mert azt tudom, hogy ahány Forzán van, azokat én mind megvettem. To partner with a great company that understands strategy games. And so that's when we reached out with Blackbird Interactive. And in doing so, we were able to create an experience that is welcoming for, you know, people who may have not played Minecraft, but also people who have. And I mean, you've seen the trailer. It's about going and traveling through these beautiful biomes, exploring this world that is familiar yet still mysterious. And so as you explore these lush biomes, you collect resources. Szóval akkor ez rendesen így kalandozni kellene. Olyan, azt hittem, hogy így egy helyen lesz ez. Nem, olyan mondom, mint a Spellforce, vagy például a... én mindig a Spellforce-ot hasonlítom, tehát van egy ARPG része a játéknak, meg van egy RTS része a játéknak. Some alliances with some unexpected friends because they're going to help you actually defeat the piglins and send them back to where they come from. I'm looking forward to it, and I love what you said about trying to make a game that's both for fans of Minecraft that exist and new fans coming in. Minecraft can go in so many different directions, I feel like, with a new game. What made you choose action strategy? Well, really it was many years ago. Most megnéztem a fejlesztők. Sitting around talking about what game genres they really enjoy. And action and strategy were the more popular. Azok a fejlesztők dolgoznak ezen, akik a Homeworld 3-on. We could partner with to build that experience, and that's where we came into Blackbird Interactive, and that was back in 2018. Ez a Blackbird Interactive. Ők csinálták ezt a Minecraft Earth nevezetű mobilgémet. Interesting little fact for many of those people that might follow Minecraft. If you go back to Minecon 2018, and you look at the shirt that Jens Berensson Köszi szépen az infót erről a Game Pass-es cuccról, erről egyáltalán totál nem tudtam. That was meant to be an Easter egg for years forward, which here we are now. I gotta say, I love a good Easter egg. Now, where would you say that Minecraft Legends fits in the overall Minecraft universe? Well, the Minecraft universe is just always growing and expanding, and if it's not from our partner communities, then it's from Mojang specifically. Like you mentioned, Minecraft Dungeons. That's a great example where Mojang went out. 20 euró lesz egyébként a Forza DLC. Köszi. Minecraft universe, and players love it. It's wonderful. And with Minecraft Legends, we're trying to do something similar, really. And here we're going to be introducing a narratively driven campaign with a whole bunch of new characters and a lot of other things that I'm not ready to share right now. Dennis, I thought we were friends. You can share it with me and everyone watching. No? Okay, I won't pry any more. But tell us when the game is coming out and where we can keep up to date. It's coming out in 2023 on PC and console on Xbox Game Pass. And if you want to know more, just follow us Twitter or jump on Minecraft.net. Dennis, I'm so excited to jump into Minecraft Legends. Thank you so much for stopping by and giving us the lowdown. Thanks for having me. Tehát jövőre jelenik meg, és ennyi. Torontóban is volt FanFest. It's your boy Kirsten, aka Kayvon Dubin. We're here at Xbox FanFest. We got a whole lot for y'all to check out, so let's get it in. Hát na. Itt más volt ez a FanFest. Nem volt olyan menő, mint a többi helyen. Már régóta streamelek jönni. Mit csinál? Már régóta streamelek jönni. Tudom, mikor kell megállni, és nem megmondani miért. De itt is volt görögfestés, szóval. What a
day we had today. Thank you everybody for showing up to Xbox Fan Fest Toronto. Had a lot of fun, saw a lot of games, great experiences overall. Catch you in the next one. Ez a Xbox ID? Szerintem igen. Hát mit van a gémek? Ezeket most mutatják, basszus. Igen. Indie gémek. Millió indie game. Mondjuk az a kockaszaró korong az érdekel engem, hogy ez mi az. Leklónoztad magad, látod? Ez a szuppa! Vágod ezt? Emlékszem rá. Ezt néztük együtt, a fejlesztők, amikor bemutatták. Emlékszel azon az indie dev? Azon volt, igen. Meg. Az nagyon nagy lesz. De azt azóta is várom. A kurva anyját. Azt nyomni kell. Igen, ID at Xbox, az. I'm joined now by Sarah Bond, who leads the gaming ecosystem organization here at Xbox. Sarah, it's so great to have you. It is awesome to be here and so good to see you too. Yes, I'm super excited for this conversation because Phantom as we Abyss know, izgis game lesz. creators Amúgy are annak crucial tűnik. to Xbox's success, and whenever you talk about them, it's with such like Eddig nem vagy boldog? Mitől lenne I love boldog? it, and it sounds super Ez jelentette az Xbox Showcase, ugye a Showcase, ami mutattak új dolgokat. Lesz egy X-tended event, amiben a devek fognak beszélni kicsit többet a bejelentett játékokról. És azt csinálják. Where gaming really comes from is it starts with someone who has a creative idea that they choose to put into a game that we all get to experience and enjoy. Ez egy folyamat csízmi egyébként. Hogy egyre jobban felértékelődik az indie. Abszolút. Biztos. Ez egy abszolút folyamat. In three ways. You know, how do we create a vibrant and engaging gamer community for them to come Itt inkább community buildingről What are the set of tools and services that we give them that make it easier and faster and more affordable for them to make a game? And how do we create a range of business models that they can use? Because a business model baszki, really nem tudom miért. Tudom, hogy gáz. Mert tudom, hogy valaki ebben él, bazd meg. Meg lehet, hogy én nekem túl sok részem volt, hogy ettől a corporate bullshit szövegtől a szőr a hátamon, bazd meg. Hogy nem tudom, milyen környezet, meg a reporting system, meg az environment, meg a safe, meg a... Hagyjam már, bazd. Tudjuk, hogy nem így van. Hogy lenne már így? Indie stúdió könyörögne pénzére. Ennyi, hol a pénz? Nincs pénz, takarodj a kurva anyádba, ennyi. Oda mész, megmutatod, milyen szar, menj a PlayStation-höz. We were thinking about some of the things that we've always loved the most about the gaming industry. And one of them was, remember when you would go to like a show like PAX or E3, and you would go to the show floor and you get to play a demo or a piece of a game, and the developer would be right there next to you, talking to you about their experience, asking you to try things out, asking you your feedback. And that was one of the things I loved the most about those experiences. Ez is volt a jó része. As much anymore, you know, in the way that the world has evolved. Ez egyáltalán, ugye amiről beszéltünk előtte, hogy ugye... Like how can we use the power of Game Pass and all a rendezvényeken a demózás, mint olyan megszűnt. And how to create for creators that opportunity to engage with fans early as they're creating their game, and also for players to get to experience something that they're really anticipating. And so that's what we're going to do. We're actually going to have a program that enables developers to take a piece, a level of their game, and put it into Game Pass so that they can get that right feedback. Szóval létrehoznak egy olyan ökoszisztémát a Game Passen belül, ami gyakorlatilag Early Access. Meg vagy ilyen demo. Inkább demo, mint Early Access. Igen, mert nem fizetős. Igen. És ilyen kis részleteket mutatnak. A Game Passen belül lesznek demók. Játékdemók. Amikkel az indie fejlesztők a folyamatban lévő fejlesztésükből tudnak
tudnak mutatni egy darabot. Ja. Nem egy rossz dolog. Steamen már 1000 éve van ilyen lehetőség, ugye? Igen. Az, hogy a Game Pass-re is bekerül ilyen konzol is tudsz így demózni, tök jó. Ez a demo korszaka megint visszajön. Régen mennyire menő volt már, tudod, CD-ken a sok demo. Ez egy tök jó dolog. Az jó volt próbálni a gémet, mielőtt megjelenik. Főleg egy indie game, nem biztos, hogy az ember kifizeti érte még 40-50-60 euró. Igen, de ha belegondolsz maga, a Game Pass is ezért jó. Hogy ki tud próbálni, annélkül befektes. What we've done as a team is we're continuing to expand the set of developers who we're engaging with. Vagy most tényleg a Steam Next Fest-et tudom mondani, amit mostanában így szoktam én is nézni. Erről szól, demókról. We saw lots of those games in the last day, which has been pretty cool. And the other thing that we did this year is for the first time ever, we actually have a presence in Africa. We have our first Xbox employee in Africa, specifically dedicated to working with creators in the region. Afrikát is felölelik, látod? Onnan is pörögjenek. Igen, Arnimold, de nem az Early Access, mert rosszul mondtam, és Janinak van igaza, ezek demók. Demók. Az Early Access az fizetős. A Game Pass is fizetős, de hogy... De ez egy plusz. Igen. Tehát egy demót kapsz. Kétlem, hogy valaki azért fog Game Pass-re előfizetni, hogy demókkal játszom. Ezt valahogy kétlem. You know, go to industry conferences like GDC, meet people, learn, try that out. Általában ezek az indie fejlesztők, akik itt vannak, ezek Steamen is vannak, és ott eleve ott a demo. Szóval. Akkor bizony én nem mondanám Open Alpha-nak sem. Itt olyanra gondolj tényleg, hogy mit tudom én, van egy játék, és az első pályának az első 3-4 órájával tudsz játszani. Kb. Ilyen demókra gondolj, szerintem. I'm biased, obviously. I mean, hey, you have every right to be so. Sarah, thank you so much for joining us today. And also, thank you to all the viewers for tuning into Már beszéltek a Starfieldről. So many amazing developers on today's show. Now, before we finish, is there anything else you'd like to share with us? We were talking earlier about the importance of people being able to tell their story through a game and how incredibly powerful it is. I mean, when we were talking about that, I was thinking about an experience we've had as a team that's been very touching for me. So, you know, a couple years ago, we started really consciously extending the depth and breadth of content that we have in the Xbox ecosystem. And it was through that I got to know the team making Stalker 2 really well. And I actually got to intro that game last year in the Xbox Game Showcase, and it was just incredible. And you know, the thing was, when I was looking at that game last year, and I was looking at the story that they were telling, and they were talking about the beauty of the land and their dedication to their culture and their country. And I thought, wow, this is a cool game. This is a compelling story. But sitting here today, you know, recognizing that team is Ukrainian, they were based in Kiev, looking at that story and what they were showing to the world just feels entirely different and far more poignant and visceral to me. You know, this is a team who's talking about their culture, talking about fighting for the existence of being a nation, of being a people, of having their own language. And now we all as a world have gotten to see how tenuous that in fact is. Mondjuk ennek a kettőség, amiről beszélsz, tényleg érdekes. And to have the opportunity to uplift their voices and to let their story be told through a gaming experience, especially knowing what we know now about the situation in Ukraine. And as part of that, they actually shared with us something that they wanted us to share with all of you today as part of the show. A Stalker team mutatni akar valamit. Ajjajajaj, ez a Stalker Teamtől lesz egy videó. 1-1-3. Yes. Ajjajjaj.
de durva. Igen, most azt mutatják, hogy őket hogyan érintette meg magát a fejlesztő csapatot. El kellett költözzenek ugye Kijevből. Здесь кипела работа, идеи, она не останавливалась. 3 месяца назад началась война России с Украиной. Nem mindenki tudott eljönni. Hát igazából a Microsoft most tehát felhasználja ezt a helyzetet, ugye, hogy rávilágítsanak erre a problémára így, meg hogy a gaming community-be is, ugye, a gaming community-re is hatással van, ugye, ez a sok történés. Вже третій місяць я живу і працюю в коридорі. Зі мною живе одноокий пес, врятований з-під обстрілу в Гостомелі. Зараз мені важко писати квести про війну. Ezek ugye a fejlesztői a Stalkernek, akik nem állt le az egész. Igen, és ők nem tudtak eljönni. Teljesen leállt a fejlesztés. Tehát azok is dolgoznak tovább, akik nem tudtak eljönni. Igen. Наскільки в нас класна культура і в тому числі наскільки класні ігри ми можемо робити. Меня зовут Александр. Я являюсь сотрудником компании ЖСК. Я с Мариуполя. С начала боевых действий была потеряна связь с моими родными и близкими. И это непередаваемое ужасное чувство, когда ты не знаешь, живы они или нет. Я Дмитро Ясенев, розробник Сталкера. Ajaj. Ніколи не міг уявити, що Ezek a játékfejlesztők, akik beálltak a katonaságba, igen. повномасштабна війна. Háborúba. Я Олексій Іванов, ком'юніті-менеджер проекту Stalker 2. Зі зброєю в руках захищаю свою країну від російської агресії. Привіт, я Макс, наративний дизайнер гри Stalker 2. Після перемоги я до неї повернуся. Побачимось на релізі. Слава Україні! Nagyon durva. Miért kell egy ilyen eseményen erről beszélni? Figyelj, az, hogy az Xbox vagy a Microsoft támogatja Ukrajnát, az egy dolog. Azért, mert az elmúlt egy hétben tele volt büdös paraszttal az internet, akik verték az ajtót, hogy hol a gecibe van a Stalker 2, és most elmondják, hogy miért nincs kész még, vazzeg. Igen. Ennyi az egész. De még így is mutatnak valamit. Azért van benne. Mert hogy egy csomó mindenki beleszarik abba egyébként, meg azt se tudja, hogy a GSC ukrán amúgy, érted? Csak verik az ajtót, hogy hol a játék. If a powerful emission were to occur, we would listen. The zone has remained stable for years. Besides, we didn't establish the most advanced institution in human history without first guaranteeing its safety. As the head of the Scientific Institute for Research of the Chernobyl area, or CERCA for short, I believe the wonders that we will bring to the world far outweigh the potential risks. How big are these risks exactly? A VR az még mindig eszméletlenül néz ki. The zone reveals a whole new world. We can stick with the old one, fearing change. But tell me, do you want our descendants to remember us as cowards? Or as those who dared to venture forward to a new, better humanity? Mi a tököm? Jó kérdés. However, city officials urge people to stay calm, assuring them the situation is totally under control. Kegyetlen baszki. A Nuclear Winter, de szerintem is biztos, hogy csak egy ilyen cinematic cucc lesz belőle, nem hiszem, hogy gameplayt mutatnak most.
Igen, ezt mondtam, a nyilatkozatban elszólták magukat, hogy 2023-ra kész lesznek vele. Ennyit az eventről, a srácok, vége van. Csak egy szót még így a végére, srácok. Én megértem, hogy foglalkoztat titeket a háborús helyzet, nyilvánvalóan te beszélni, tájékozódni kell, stb. Én megértem. Megértem azt is, hogy itt a chatben arról beszéltek, hogy most ki a hibás a háborúért, meg minden, meg ilyenek. Ezt is megértem, nincs semmi gond. A Stalker 2 fejlesztői biztos, hogy nem hibásak az ukrán háborúért. És ez a lényeg. Ennyi a lényeg. És ők, gondolom, kihasználva ezt a rendezvényt, meg azt egyébként, hogy ugye a Microsoft Games alatt hozzák ki a játékot, próbálták elmagyarázni, hogy milyen helyzetbe kerültek, és hogy miért nem tudtak végezni ezzel nem volt semmi gond. Miért nem tudtak végezni a fejlesztéssel. Ennyi az egész. Azért mutatták ezt a dolgot. Én ne lássatok mögé semmit egyébként szerintem, mert nincsen értelme ennek a dolognak. Én legalábbis ennyit láttam belőle, vagy ennyit értettem belőle, vagy ennyit akartam látni, és kész. Na, srácok, ez az Extended Event, ez az volt, ami. Igen. Tehát konkrétan nem volt több egy kicsivel sem, mint amit ígértek. De amúgy plusz infókat szerintem kaptunk. Igen, volt szó egyébként, most értitek, elbeszélgettünk, megnéztük a játékokat újra. Mindig jó videójátékokról beszélgetni. Hellblade nem volt. Nem volt, pedig azt plegykálták, hogy lesz. Az volt, hogy lesz, de nem volt. Úgyhogy nem volt, igazából nagyjából ennyi. Amiről beszéltünk itt még a vasárnapi eventen, így szóban, hogy ha még hihetünk bármilyen pletykának, akkor annyi, hogy talán tényleg lesz még júniusban most egy PlayStation State of Play. Elvileg. Meglátjuk. Ha lesz, azt azonnal megnézzük. Rajta leszünk. A PlayStation-t ismerve tudja, hogy ilyen éjfélezős lesz. Vagy valami nagyon későzős dolog lesz. Vagy leghamarabb szerintem ilyen 10 óra. Igen. Mi attól függetlenül, hogy ezek nem nagy események voltak ma, se az AC esemény, se ez, tehát nem volt semmi grandiózus dolog. Mi elvesztük. Jó volt, beszélgettünk veletek néztük, beszélgettünk egy kicsit, mi mindig szeretjük az ilyen dolgokat. Miért ne? Úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszett. Amikor vannak ilyen események továbbra is, ugye lecsapunk rájuk, ahogy szoktunk. Mondom, nem tudom, hogy szerintem itt ebben a nyári nagy dömpingben, ha nem lesz PlayStation, akkor a következő szerintem a Gamescom Opening Night lesz. Aha, igen, ami ilyen, az augusztus? Igen, azt hiszem. És az is Jeff. Igen. Az lesz a következő ilyen, ha jól tévedek. Ilyen gaming event. Ha addig nem lesz valami. Így van. Úgyhogy ennyit erről. Köszi, hogy itt voltatok. Nagyon köszönjük. 6-kor kikerült a Query új része. Igen, nézzétek a Queryt, dolgozzunk rajta folyamatosan. Nagyon örülök, hogy vannak, akik értékelik. Igen, a srácok amúgy egész nap csinálják. Egész nap ezeket a részeket csináljuk. Igen. Érdekes, a face-to-face videóban volt egy ilyen 1,5 percára, hogy ez sokkal nem szopás, mint lesztreamelni. Gyakorlatilag 2 nap alatt végeztünk volna vele, azt jó napot kívánok. Igen. Így egy kicsit lassabb a dolog, de pörögnek. Most már azért beindulnak a dolgok a Querybe is. És aki azt hiszi, hogy mondjuk mi már végigjátszottuk a játékot, még nem. Még nem végeztünk folyamatosan vesszük fel és dolgozzuk fel az anyagot, szóval még mi se végeztünk Pistivel. Nem, még nincs vége a játéknak nekünk. Hamarosan vége lesz majd, de még nem végeztünk vele. De ahol most ti jártok, ott most már úgy kezdenek mozdulni most már nagyon izgalmas lesz. Igen, maradjunk ennyiben. Mozdulni a dolgok. Úgyhogy erről ennyit. A hét hátra lévő részében Mirror's Edge és Mad Max várható több ízben is. Így van. Mi pedig szerintem reggel találkozunk. Reggel holnap annyi még, hogy este, hogyha van kedvetek, nézzetek be, mert megnézzük az új horror gémeket a Steam Next Festen, ami nem egy event lesz, hanem ezek demók lesznek. Demók lesznek, indie fejlesztőktől, de ezek játszható dolgok. Játszható cuccok. Csináltam már ilyet a múltkor, ilyen 2-3 játékot elővettem, most is egy ilyesmi lesz. Ilyen rövidebb, ilyen 15-30 perces demók lesznek, megnézzük. Úgyhogy ez így a program. Holnap reggel talizunk a Happy Hour-ben. Legyetek jók! És itt ez lesz az most. Itt. Szevasztok!